Üdvözöllek újra, kedves nézőim, kedves barátaim! Most elmesélek egy történetet, amelyikben én vagyok a főszereplő. Nekem egy szomorú történet, ami meghatározta az életem. Sok kíméletlen rossz napot, éjszakát, életet okozott nekem. Nagyon kevesen értettek meg akkor, most sem túl sokan. Hihetetlen mesének tűnik, hihetetlen történetnek jobban mondva. Történt ugyanis, hogy egy jó idővel ezelőtt sikerült egy magyarországi gyógyszergyár, amelyik világszinten is az egyik legsikeresebb gyógyszergyár, leghíresebb, sikerült bekerüljek a munkaközösségébe. A meghallgatás már utólag visszagondolva egy picit fura volt. Ugyanis a meghallgató komisszió többször kitért az etnikai nézeteltérések, problémák kérdéskörre a gyáron belül, és figyelmeztettek, hogy semmiféle a cég, amelyik nemrég vette meg, és nemrég lett tulajdonosa a gyárnak, nem tűri meg az etnikai megkülönböztetést, ehhez kapcsolódó utálatot, meg bármilyen dolgot. Nagyon kemény retorzió és munka szerződés felbontása. Ezt mondja maga után az ilyesmi. Akkor nem tudtam, hogy is lesz, mint is lesz, miért is mondják ezt, de figyelembe véve azt, hogy Romániában élünk, Erdély a hazánk, rájöttem, hogy ez lehet a háttere, plusz ugye már túl voltunk rajta a márciusi eseményeken egy jó pár éve, úgyhogy gondoltam, hogy ezt akarja elkerülni a magyarországi cég. Sikerült bejutnom, másnap megtörtént a ilyenkor szokásos papírmunka, bevezetés, a munkával kapcsolatos ismeretek elsajátítása. Az első igazi munkanapomon a főnököm szólított, hogy menjek vele, Ovidiunak hívták, egy román pasas volt, amelyik magyarul is jól tudott, és elvitt a munkahelyemre. A munkahelyemre belépve ez egy raktár, ami főleg irodai kellékekkel látja el a gyárat, és más dolgokkal, a munka, öltönyökkel, meg ilyesmivel. A lényeg az, hogy egy raktár volt. A raktár iroda ajtajánál megálltunk, ott köszönt a főnököm, és én is köszöntem. Nem húzom nagyon tovább, minden esetre körbejárta velem a raktárt, a főnököm, megmutatta a dolgokat,
ezt közben magyarázott, a körülbelül negyedórás túra után bevitt az irodába, rámutatott egy székre, szembe kiderült a kolléganőmmel, akit Valentinának hívtak, egy román hölgy volt, kicsi, pici, körülbelül 50 kilós, rövid hajjal, és tudatára adtam románul, hogy nincs különösebb oka ennek, hogy románul vagy magyarul, de hát egyértelmű románul, mert a hölgy román volt. Mondta, hogy én leszek az új munkatársa, és én fogok segíteni neki. Ezzel elment, ott hagyott. Mondta, hogy adjon nekem munkát, mondja meg, hogy mit kell csináljak, és ezen túl együtt fogunk dolgozni. Én köztem és a hölgy között egy asztal volt. Egy irodai asztal. Ültem ott, múlt az idő, eltelt egy negyed óra, rám sem nézett, nem is szólt semmit. Körbenéztem mindenütt az irodába, egyházi ikonok voltak. A román ortodox vallás szentjei körbe mindenütt, a falon, az asztalon, és egy gyertyát is láttam. Biblia, ilyen dolgok, egyházi írományok. Úgy nézett ki az iroda, mint egy kisebb egyházi helység. Tehát eltelt egy negyed óra, el egy fél, el egy óra, el 3, el egy fél nap, el 7,5 óra. Nem nézett a hölgy rám, és nem szólt egy szót sem. Sehova nem küldött, semmit nem mondott. Én ültem ott, mint egy szobor, megpróbáltam egy pár szó hozzászólni, feselmelte a fejét. De mikor még hátra volt egy negyed óra, hogy haza kelljen menni, egy óvatlan pillanatban, amikor ott bámultam jobbra-balra, hát azt látom, hogy a hölgy sír. Arra vettem észre, hogy kezdett piszmogni. Felnézek rá, és kérdem, hogy mi történt, hölgyem. Nem akart válaszolni, de tovább izéltem, valami gond lett, családja, valami rossz hírt kapott, mi történt? Végül kibökte. Azt mondta, hogy ötöt nem szereti az Isten, nem szereti a jó Isten. Mondom, miért? Mi a baj? Nem létezik ez, ma jó Isten mindenkit szeret. Azt mondja, őt nem. Ő nagy vallásos ember, az ortodox papokkal misét mondatott, böjtölt több mint 40 napot, eljárt, pénzt adott az ügyért, és mindent elkövetett, amit az ortodox vallás szerint el lehet követni, és mégsem úgy történt, ahogy ő szerette volna. Hát mondom, bocsánat, de mi történt? Mi az? Adjon békét, mert ez megoldódik valahogy le. Nem fog megoldódni. Nem fog megoldódni, mert itt vagyok én. Megkaptam a szemem. De hogy mi van azzal, hogy itt vagyok én? Hát az, hogy ő arra imádkozott, és ő azért könyörgött, és ő azért csinált meg mindent, hogy ne adjon ide neki az Isten munkatársnak egy magyart. És azt adott. Egy magyart adott neki
munkatársú. Úgyhogy őt az Isten nem szereti. Akkor utána úgy neki kezdett már szabadon sírni, hogy nem tudtam mit csinálni. Ennyi ennek a történetnek az első része. Folytatódni fog még. Ez volt az én első napom, az első munkanapom ennél a cégnél. Megjegyzem, hogy még rosszabb napok következtek. Még rosszabb évek. De ezt egy következő részben. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Sziasztok!